videóban itt van velem Mátyás király és Gazi. Ja! Üdvözlök minden kedves nézőt, én Matyi vagyok, most nincs itt velem senki. Mit mondok, leadsz idejét, Matyi. Hát de mit lapad a csatornám, inkább indítsuk. Szóval egyébként a mai videó lényege az lesz, hogy workshopos pályákat fogunk kivinni, de most elsőleg megyünk egy jó kis Blockdash Endless. És ahogy mindenki tudhatja, én annyit fejlődtem Blockdashba, hogy szerintem én fogom megnyerni. Én fogom megnyerni. Megmutassam nektek az a sok idő alatt, én miket szereztem. De Gazi, te azt honnan szerezted meg? Nekem? Honnan szerezted meg? A lehetőségben. Gyere ide, Matyi! Coverjump! Há? Most milyen táncor volt? Matyi azért nem tudja, hogy miket lehet csinálni ez a páncsal. Mert te mokálsz. Remélem most nem úgy esett. Egyébként már félig meddig felvettük ezt a videót, csak akkor jött a frissítést. Helikopter, helikopter! Hagyni békében! Okay. Helikopter, helikopter! Figyeljetek, én most behányok. Kicsit szivárványos a hányban. De Gazi, te... Helikopter! Ez mutat meg. Gazi, Már itt autolgatok. Izét, eventet. Nézzük, menjen ez egyébként az évszáz. És előbb életemben először beadtam, beadtam a klatcsot. Mondom, már mennyire volt az is komolyan. Látszoljuk egyet? De Gazi! Akkor én fogok nem De Gazi, milyen francia jöttél oda? Én is az átudjuk. Gyertek, menjünk egy újat! Várják, látszolok egyet a videóba is. Menj már innen! Beszartam tőled, és leestem. Gazi azt hiszi, hogy ő ott nagy ijeszgető. Gyere már, Gazi. Mindjárt. Most. Mindjárt. Bot. Írjátok meg kommentbe, hogy ti mit fogtok vacsorázni. Matyi, Mi meghívjuk pizzát. Mi pizzát fogunk kajálni. Cheater. Persze, fiam. Cheaterek. Már te mit fogsz elvacsorázni? Én nem tudom már. Szerintem. Rendelsz te hoddog. Én cserélnék neked. Szerintem hamburgert fogunk rendelni. Na és srácok, ti? Várom a majd a kommentbe. Ugrottad a kickemet már. Tudom, ezt tudtam csinálni, de most már kezdhetjük el. Mit? Ennyit nem akarok kivágni. Nem kezdjük előre a kivágót. Na, szóval... Matyi az azt hiszi, hogy jobb, mint én. Mi? Matyi az azt hiszi, hogy jobb, mint én. Mert az vagyok. Figyelj, te nem tudsz ilyet. Te meg nem tudsz ilyet. De figyelj, még mutatok majd neked egy olyat is, amit tényleg nem tudsz. Labirintus. Figyelj, te meg ilyet nem tudsz. Cheaterek! Cheaterek! Copyright. Nem már! Na most már. Azt hiszed, nagy kamerával érsz egy olyat, hogy ketté fog állni a karaktered? Gazi, egy nagy kápó. Na, véget. Akkor végetek lenne, ha csak nem lennék oly kedves. Ne! Vagy kicsit? Belementem a lézerbe, és nem voltam meg. De te cheater csaló!
Nee! Bocs már! Ez most tényleg nem direkt volt. Lesz-e boxolva? Nézzük, menni fog ez a Reeves-szel szerintem könnyen. Csak Matyi nehogy elmondta. Matyi egyébként ennél csak annyi a feladat, hogy fogod, így állsz be és így ugrál. Jó? Hát, na, mondom, hogy 28, majdnem 30. majdnem 30. Az honnan van meg neked? Tournament Pass. Megvan a Mythic skin is. Az még nincsen meg. De szerintem már az a Tournament Pass nincsen. Na nézzük egy... Várj, gyors megnézem. De... Na, nézzük a workshopos pályákat. Nézzük a workshopos makákókat. Milyen workshopos pálinkát? Gyertek a Szerintem már Matyi. Gyertek az egyik pályámhoz a workshop. Mindenki legyen Tini ninjás karakterrel. Hú, neked tényleg van. Mindenki legyen Tini ninjással, de ne ugyanazzal a videóval. Csak ugyanaz van. De már van egy ilyen hipnotizált, ilyen övkező dogday-szerű. Tényleg, ez dogday. Makákó. Kényesikus. Figyelj, Mindenki lehet olyan skinnel, amivel akar. mindenki jöjjön a legelső legendary-jával. Ja, azt tudom melyik. Lehet, hogy ilyeneket bezzeg megjegyzek. Megvan. Egyébként srácok, van egy mutatni való, megvan 105 win. Ez a Samba King. Ne, mutasd. Mi a neve? Nem ez. Gyertek a legelső legendary-jával. Még idők. Amikor még a lesült pofájú karakteredben. Egyébként srácok, egyszer voltam a Matyéknál, és ránéztem a Matyira, ő is rám nézett, én meg így vakd be a gyomor. Ja, igen, akkor éppen hány ingere. Gazi! Megvan az első kommunjával, Mr. Samba. Vagy Mrs. Samba. Nagy. Én már itt vagy. De Gazi, nem, gyere az első legendary-dal. Te makákó. Hehe. De nálam nem is online. Te makafejű, menj már. Hallod? De online van, hívd meg. Nálam nincsen online. Hívd már meg. Kicsit meghívtam az offline-okba. Videóban látom. Na akkor lépjünk ki már, és mi csináljunk egy újat. Jó, csinálom makát. Most nézem, az én karakteremen nincsen gatya. Mi? És nincs 5 pixel. Nincs így eltüntetve onnan. És egy golyó áll ki a hátsó. De nálam nem online, ez a Gazi. Fog jönni. Akkor joinolj. Nem tudom. Akkor milyen pályát állítottál, makákó? A workshoposoknál, a feature-ednél a D-rán. Mi? Az a lényeg, hogy a végén az van odaírva, hogy rán, és itt van az első sorban. DGD rám. Az nem egy G, de igen. Legyen 2 random pálya. Nem, az egyik pálya az enyém lesz, amit nem tudtam bemutatni az előző videóból. Jó. És a másik legyen a másik. Nincs a map. Na, miért nem állította be ez a makákó fejű? Mindig az a legendary boss kell lenni az első.
Meg ami legjobb, az nem áll az végig. Nincs a mert... A Mr. Stumble megy Uncommon skin. Cringe. Az epic. És az utolsó az egyik kedvenc pályám lesz. Jó, meg vagyok. Nem áll. Pont a kedvenced? Majd ez a bugyogó. Gozsi, te tényleg nem vagy online. De? Lépd ki a játékodból és Legalább a vissza. skinából. Nem. Mindenki jöjjön az első speciáljába. Gozsi, nem, lépd ki és vissza. Mert akkor be tudsz fingani. Addig te Márta, gyere. Ez volt az első legendary. Igen. De most így nem Mi lesz... az a fúj? Vagy így nem lesz ninja nap. Nem lesz így, nincsen ninja map. Nem baj. De hogy lehet beállítani a botokat? Írjátok már meg. Sehogy. Ide nem lehet De beállítani. vagyok. Most hát tényleg online vagy. De töltött? Onnos lány, Pont beszélsz. onnos lány. Meg vagy? Meg vagy, Gazsi? Akkor makákó. De ott menni ez az első legendarimmal. Mi, hogy rossz nézni? Tudod, attól még, hogy ingyenes volt, meg minden, azon kívül eléggé undorítóan néz ki így visszagondolva. Vagy régen is ezzel játszottam. És ez attól még miért undorító? Gazsival hasonló skinünk van. Az így megvan? Júj, visszamegyek meg labdázni. Tilos labda. Oké. Nem csak a labda tilos, mert az nagyon nagy előny. De várja, mert ezen tudod, mekkora trükköket tudunk mi ketten, Macsi? Gos, ez nagyon nehéz. Egy gyors mozdulat és meghalsz. Olyan. Ez olyan, mint a blogdes 1001-szer felturpózni. De Gazi! Le leszel boxolva. Szerettél bele. Meg nem. Mia! Ugrottam. De ez nem lehet ilyen nehéz. Mozdulat gyors. Osztaromat. Gazi, még egyszer ide jössz és legátolsz. Megharaplak. De hadd használjuk már labdát. Macsi, hadd használjuk már labdát, itt vagyok a legelején. És Gazi előtted van? Igen! Jó, akkor most az egyszer használhatsz. Na, nem kell. De. Nem kell. Mert már tovább jutottam. Inkább felsétálni. Ne, mi a franc, átestem a lépcsőt. Vagy akkor el is megyek. De, még egy. Nem, az... Üvesen. Menj már innen! Ilyen nincs. Aha! Ennyit a nem használható a pánc, vagy mi? De miért vagytok 3 millió checkpointtal? Jaj! Itt vagy? Köszönöm, hogy Hidrogén. Gazi. Hidrogén gazi. Én benn vagyok. Látom. Márk, beelőzted Gazsit, labdáztál? Hát, ott az utolsó, vagyis az a checkpoint előtt. Labdázott. Nem baj. Csak egyet, aztán megyek be. Egyszer szabadott labdáznia. Nem, de hogy itt ne szólnak ki? Én még úgy azt tudod, hogy kellett. Egy helyben kellett állni, és betold az a cuccot trambulinba. Nem akarsz senki. Nem. De most írtam, hogy nem fog elindulni. Szóval erről én ma fogok. Amit És nem már is tudsz én. vinni. Azért ciki lenne, hogyha én érnék be előtted. És elcseszem a Power Champion. Hát szerinted én nem azt... De ugye raktál ezen a pályán checkpointokat? Jaj. Egy. A közepén. PGT Mark. Na, maradjam a magadnak. Van checkpoint.
Szevasz! Nem vártam, hogy tartasz. Igen, mert ez színmoktunk. Mi? Azt hittem le. De dobja már fel! De nem akar engem eldobni. Na jó. Addig én egy kopperos képzit. Jaj, nem megnyerem. De nem alszudottam, de... Líveltem, mert nem akarom, hogy ne dobjon fel. Nálam bevagolt. Vagy 2 évig ott. Gyere, mi az, hogy nem dobott fel? Hát kb. Már vártam egy ideig, azt nem dobott fel az a szar. Na, Gyertek az egyik Angry Cradle pályámhoz. kritelt. Mindenkinek az első speciálja. Nekem az... Jó, akkor mindenki legyen az első speciáljában. Várt, mikor mi uffa lesz ez? Nem a feles, Hanem uffa. És akkor megmutatom az egyik workshopos pályát, ami a legnehezebb. Squid Game. hogyha most úgy néz, Ó, basszus, Squid Game pályám. érted, mindenki jöjjön a legelső imótja, jó, akkor beállítom a labdát, a láthatatlanságot, a köpést, mert ezek egyszerre jöttek nekem meg. Matyi, a másik pályázat Gazi, csináld a már partit, mert ha nem, akkor parti leszel. Gyertek! De neked biztos, hogy nem a Diamondban nem volt az. A másik volt a Golden Rabbit, a harmadik azt mondja, hogy jó. Az szehén volt. Én mondtam, hogy a Diamond Demon. Jó, Most de nem nem a anya. Squid Game, ez nagyon rossz. Igen, egy tilos labdázni. Na van, én úgy is tudom, hogy itt. De ugye tauntolni lehet. Ah! Nem lehet tauntolni. Na adjál már békén, ez taunt nélkül lehetetlen az egyik részén. De Ez overjump-al szemegy. Sosem a power jump. De jól néz ki már! Figyelj, gyere vissza! Gyere vissza! Gyere már! Már! Látom. Gyere vissza! Hadd mutassak valamit! Gyere, De Léci! nézem. Figyelj! Akkor előtt én nagyon merő. Figyelj! Hát, kicsit bevársz. Én teljesen bevettem. Fura így az első skinjeimmel. Áú! De áú! Gasi, ez nagyon szép volt itt. De belelökött a jóba és meghaltam! Gasi, mi ez a gagyi pálya? Szerintem véged, Matyi. Látom. De mi ez a szar? Gasi, azt töröld a pályádról, azt a cuccot. Azt a forgós, most már lehetetlen a pályád. Nem lehetetlen. Ráadásul lehetetlen. Matyi, nem lehetetlen, mert Forgós. kivittük. Nem lehetetlen, mert kivittük. Aki boxolni akar, azt az esik ki. Matyi, csináld a partit. És hozom a első mitikem. De a gálkot belőttem. Várjál, bepagoltam. Legalább valami jó kis skin az első mitikem. Bepagoltam. Ez a... Aki már kint. Nem. Matyi, csináld már a partid. Hát várj. Most mindenki jöjjön gumimacival. De hát nekem... Én nem tudok. De tudsz. Mi van akkor? Vágod ki? Mi van akkor, hogyha nincs? Jó, geremben már. Hogyha? Mi van akkor, hogyha nincsen? Biztos, hogy van. De nekem nincsen. Ha nincs, akkor a mixistámból kell jönni. Nem. Már mennyi ideje megy a videó? Nem tudom. Na de... Nézd már meg. Csináld már a partit. De nézd már meg, mennyi ideje megy a videó.
20. Na van, sziasztok, ez a videó ennyi lenne. Császtok!